Kezdődik az egyenes beszéd. Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket a stúdióban. Itt van már Juhász Ferenc volt honvédelmi miniszter és Kukorelli Endre író. Jó estét kívánok. Estét. Ma reggel Orbán Viktor bejelentette, hogy úgy fogalmazott, hogy komolyra fordultak itt a dolgok, és egy újabb nemzeti konzultáció jön. Mit szólnak hozzá? Azt mondja, komoly kérdésekben, ennyit tudunk, 10-11 kérdés lesz egy újabb konzultáció. Mikor ezt meghallom egy nemzeti konzultáció, akkor mindig elszomorodom, egy kicsit elmegy a kedvem mindentől. Szóval ez olyan dolog, amikor tényleg, mintha apuci beszélne a hülye gyerekeivel. Tehát tulajdonképpen a nép az gyereknek van nézve ezekkel az álkérdésekkel, amik ezeken a nemzeti konzultációkon elhangzanak. Természetesen az van, hogy valami sok fontos kérdés van, és nem tudom, lehet valami fórumot, vagy fórumokat találni arra, hogy az emberek beszélgessenek. Effektív, mint a rómaiak kimentek a fórumra, és ott beszélgetek a politikáról. De ezek az álkérdések, ezek tényleg arra valók, hogy nem tudom, mire pontosan. Tehát, hogy valami legitimációs bázist jelenthet. Magyarázat ez, hogy akkor igen, a kormány mögött van egy olyan bázis, amivel nem a hurkánszerű széllel is szembe tud menni. Ezt a dolgot. Tehát igazából arról van szó, hogy majd akkor lesz itt egy nagykorúság, akkor lesz az emberben egy nagykorúság érzés a politikával kapcsolatban, hogyha nem ilyen gügyögéseket kapnak, és nem ilyen álkérdéseket. És tényleg ez a nevetséges, tehát ennek a két osztatúságnak ez a rendkívül nevetséges megnyilvánulása, hogy az egyik oldal is tudja, hogy ez hülyeség, de azért gyorsan kitölti, gyorsan vissza. De persze ők is pontosan tudják, hogy hülyeség. Tehát akivel beszélek, és Fidesz Drucker, hogy így mondjam, az pontosan tudja, hogy ez hülyeség. Szóval itt saját magukat csapják be, vagy még saját magukat se csapják be, csak egyfajta cínikus attitűddel csinálják ezt a dolgot. Viszont azért nem kevés pénz szokott elmenni nem beszélve arra 4-5 milliárd. Közeleg a választás. A jövő évi Európa parlamenti választás, az önkormányzati választás. Összetartást kell tartani az Orbán szavazóközönségének, és a régi receptet veszi elő. Egyetértek teljesen, hogy tök fölösleges, sokszor bugyuta kérdésekkel bombázzák a magyarokat, de arra jó, hogy megint felrázzák egy kicsit az embereket, arra jó, hogy állami pénzen eljusson a Fidesz mondani valója és üzenete valamennyi választópolgárhoz, és arra nagyon jó, hogy kikerüljék a parlamentben az érdemi vitát. Mert hiszen lehetne ott is egy kicsit konzultálni, ott is lehetne napirendre tűzni olyan kérdéseket, amelyekről hallani nem akarnak, sőt leginkább titkosítják őket, miközben egyébként a magyar állampolgárokat ez nagyon érdekelni. Én azt hiszem, hogy ez egy szimpla választási fogás, egyébként azzal a háttérrel, hogy kicsit tényleg bugyutának, kicsit olyan idiótának néznek bennünket ezekkel a kérdésekkel. Hát majd meglátjuk, hogy milyen kérdések jönnek. Hát, hogy a óvodásoknak a nem váltása, hogy az helyes dolog ez, szóval ilyen, kb. Ezen a... Vagy hogy egyetérte ön azzal, hogy mi fizessünk Ukrajnának egy vesztes háborúért, vagy szerintem lenne mindannyiunknak ötlete. Szóval, ami miatt tulajdonképpen ezt ma elmondta a miniszterelnök, ugye egyrészt az uniós csúcs volt, ugye itt kettő dologról van szó, egyrészt az uniós költségvetés módosítása, hogy egy 100 milliárdot tennének még bele, ezt a tagállamok dobnák össze, a másik pedig a migráció kezelése, ez a kettő téma volt. Egyre érdekesebb hírek érkeznek erről a csúcsról, vagy szivárognak ki most már. Amit tudunk, hogy a magyar miniszterelnök ezt nem támogatta, ezt ő elmondta, aztán nem lehetett tudni, hogy ez most egy vétó volt, vagy nem volt vétó, de úgy tűnik, én most itt az adás előtt olvastam, hogy Emmanuel Macron azt mondja, hogy a bizottság reálisabb javaslatot készítsen, tehát úgy tűnik, hogy a Orbán Viktor javaslatával mások is egyetérthettek, mert hogy ő is ezt kérte, nem maradt ezek szerint itt egyedül a magyar miniszterelnök? Ugye nagyon fáj valamennyi tagállamnak, amikor azt kérik az Európai Unió vezetői, hogy legyetek kedvesek még többel hozzájárulni a közös költségvetéshez. És itt most nem is az elsősorban a kérdés, hogy majd később mire fogjuk használni, bár Orbán ezt mindig összeköti, hanem alapvetően arról van szó, hogy megalkottunk egy 7 éves támogatási rendszerben, mindenki fizeti annak rendje módja szerint a pénzt, és akkor most jön egy hirtelen ötlet, nyilvánvalóan a nemzetközi helyzet is
mondhatnám, hogy fokozódik. Jön egy olyan helyzet, amikor több pénzre volna szükség, ezt akarják behajtani a tagállamokon, és Macrontól kezdve a szlovákokon át mások is teljesen természetesen berzenkednek ellene, hiszen ezt a pénzt vagy a saját költségvetéséből veszi el, vagy pedig hitelt vesz föl, ami mind a kettő nagyon nehezen emészthető szenárió. Ami az Orbán nyilatkozatában, rádió nyilatkozatában azért érdekes, hogy ő ugye ezt mindig összeköti A. Ukrajna támogatásával, B. összeköti a migránsok kezelésével és a bevándorlással. Ennek a pénznek a migránsok kezeléséhez most momentán nincsen köze. Alapvetően arra kérik, hogy egy tagjelölt országot, aki egyébként háborúban áll Oroszországgal, azt kellene valamilyen formában megsegíteni, hogy talpon tudjon maradni. Ez az Európai Uniónak úgy gondolják, hogy elemi érdeke. Orbán meg, mint tudjuk, másfelé kacsingat, vagy legalábbis nem minden irányba kacsingat egyformán. Ennek megfelelően teljesen természetesen nem szeretné, hogyha Ukrajna több pénzt kapna az Oroszországgal szemben vívott háborújához. Jó, hát anélkül, hogy itt feltétlenül állást kellene foglalnunk, hiszen csak beszélgetünk erről a kérdésről, azért azt megállapíthatjuk, hogy ilyen a politika. Tehát nyilván az Orbán nagyon ügyesen ezeket a dolgokat, amik nem feltétlenül összekapcsolandók, összekapcsolja, és hát feltételeket szab, mert nem tudom mi, és így próbál a pénzhez hozzájutni. Úgyhogy ez olyan dolog, hogy ezt el lehet ismerni, hogy mármint az uniós pénzekhez, amiket most zároltak? Ez tulajdonképpen, hogy ez eddig sajtóhír volt, meg brüsszeli vezetők, meg egyéb uniós politikusok elmondták ezt, amit most az előbb mondott, de név nélkül, viszont ma elmondta valaki ezt névvel és arccal, még pedig a luxemburgi miniszterelnök, ez mindenképp egy újdonság egyébként a mai napon. Ő azt mondta, hogy Orbán azért gáncsolja Ukrajna támogatását, mert a befagyasztott uniós pénzeket akarja feloldani. Olyat nem lehet mondani, hogy ha pénzt akartok küldeni Ukrajnának, akkor nekünk is adjatok pénzt. Nem szabad Orbán túszaival válnunk, de biztos vagyok benne, hogy erre találunk megoldást. Hát, dehogy nem lehet ilyet mondani. Hát most mondta az Orbán, abszolút lehet ilyet mondani. Hát ő azt mondja, hogy nem lehet, akkor a Macron elkezd valami nagyon furcsa változáson átesni, ugye a kezdetektől kezdve beszéltük, az elején a kezdetektől kezdve nézzük, akkor eléggé nagy változások vannak. Hát nyilván megvan egy belpolitikai, mindenkinek megvan a belpolitikai oka, a luxemburgi véleménynek is nyilván van egy belpolitikai alapja, szóval ez nagyon bonyolult kérdések ezek, és még egyszer mondom, hogy a politika mindig is ilyen volt, hogy pillanatok alatt lehet elfelejteni, hogy mit mondtál ezelőtt két héttel vagy két évvel. Szóval én is várom az Európai Unió pénzét. Szeretném, minden normális ember azt szeretném, hogyha a pedagógusok bérelése megtörténne. Szeretném, hogyha a vállalkozásoknak lenne valami hitelkerete. Szeretném, hogyha olyan infrastruktúrális fejlesztések lennének, amelyeket majd én vagy a gyermekeim még tudnak használni. Itt azért el kell mondani, hogy Orbán nem egyszerűen csak a pénzért vív csatát. Orbánnal szemben a legnagyobb kifogása az Európai Uniónak és a többségnek, itt szinte egyedül van, az, hogy Magyarországon egy olyan illiberális rendszert működtet, ahol az igazságszolgáltatástól kezdve a sajtónyilvánosságon át korlátozva van a véleménypluralizmus, korlátozva vannak emberek. Ez az alapvető kifogás, ezért nem adják a pénzt. Orbán folyamatosan vétóval élt, az elmúlt években statisztikák jelentek meg arról, hogy mi magyarok háromszor annyit vétóztunk, mint az összes többi együtt. Ők kimondottan ezt egy ilyen fenyegetésként, bunkósbotként használják, ami az Európai Unióban korábban működött, akkor, amikor még Merkel volt a kancellár, most az utóbbi időben már néhány államnak elege lett ebből a működési módból, és ellenállnak Orbán ilyenfajta fenyegetésének, és megy a húzavona, ezért nincsen pénze Magyarországnak az Európai Uniótól, és ezért nincsen plusz pénz az Európai Unió költségvetésére. Majd meglátjuk, hogy a végén lesz-e, mert hogy mai nap úgy tűnik, ez már csak ilyen. Ellentmondásos hírek érkeztek ezzel kapcsolatban is. Újhely István az Indexen megjelentetett egy írást, ebben az áll, hogy kompromisszumkész a Fidesz, tényleg jöhetnek az uniós pénzek. Azt mondja, hogy a Fidesz kormány hozzáállása az elmúlt hetekben élesen megváltozott, és korábban érzékeny ügyekben is, mint például a vagyonkezelő alapítványok kérdése, kompromisszumkésznek mutatta magát. Erről mi nem sokat tudunk. Egy,
kettő, még csak hozzáteszem, bocsánat, és már is önöké a szó. Johannes Hahn költségvetési biztosról van szó, azt mondja, hogy semmi nem változott, nem tud újdonságról beszámolni az Európai Bizottság, folytatja a magyar kormánytól elvált reformok értékelését, amíg a feltételek nem teljesülnek, nem fizet a blokkolt pénzből. Teljesen fogalmam sincs, hogy mi, szerintem sem közünk senkinek, még nem tudom, kinek van erről fogalma. Én úgy gondolom, hogy az új helyének ebben igazsága van. Tehát szerintem a Orbán, noha játssza a nagyfiút, meg ilyen ellenállót, meg nem tudom micsoda, de azért abban a pillanatban, hogyha arról van szó, akkor engedni fog. Ez egyik. A másik, az teljesen egyetértek vele, nem minden a pénzről szól. Tehát ezekben a beszélő fejek beszélgetésében túlzottan sokszor jön elő ez a tulajdonképpen marxista elgondolás, hogy ugye a lét határozza meg a tudatot, tehát hogy minden a pénzről, minden az anyagi javakról szól. Ez egyszerűen nem igaz. Egy kicsit valaki kutakodik a történelemből, teljesen világos, de akár csak a mai viszonyokat is nézzük, hogy nem igaz az, hogy mondjuk a mostani izraeli konfliktus, hogy így mondjam, hogy ez a borzadály, ez a pénzről szólna. Arról szólna, hogy a gázai övezetben szegények az emberek, mert szegények az emberek. De igazából van lélek, van szellem, van ideológia, és ezek a dolgok nagyon meghatározzák a diskurzust, és még ebben a totális kapitalista világban, ami Európában működik, itt is van ilyen, hogy ideológia, meg eszme, meg erkölcs, meg elv, és hogyha ezt kiiktatjuk, azt gondoljuk, hogy minden a pénzen szól, akkor szerintem tévedünk. Ez igaz, bár néhányan ezt az igazság és elv kérdést ezt sokszor levetik magukról. Az elmúlt hónapok híradásai folyamatosan arról szóltak, hogy nincs pénz, amíg nem változtattok. Most ez a helyzet ebben a pillanatban is. Hiszen ha majd változtatnak, és ez egyébként könnyen előfordulhat, mert az Orbáni törvénykezés az gyakorlatilag egy nap kérdése, akkor könnyen elképzelhető, hogy megnyílnak az Európai Uniós források. Magyarországnak szüksége van a napi működéshez is ezekre a pénzekre, különben kínai vagy más hitelekkel, jóval drágább hitelekkel lehet az ország működését fenntartani. Éppen ezért elemi érdeke Orbánnak, hogy ez a pénz jöjjön, az uniónak meg a szava hihetősége múlik azon, hogyha ezt a kérdést elengedi anélkül, hogy egyébként érdemi változások történnek. Szegény Navracsics állandóan mondja, igen. 5 percenként, hogy már mindjárt jön a pénz, a minden, és ebben is egyetértünk, hogy az nem véletlen, hogy elmegy Kínában Orbán, és ezzel kvázi jelzi az Európai Uniónak, hogy hoppá, tehát, hogy esetleg... Pont ezt a témát akartam egyébként bedobni, mert hogy ezzel kapcsolatban is ma kiderült egy új hír, ugye Orbán Viktor találkozott Kínában Vlagyimir Putyinnal is, hát kapott érte rengeteg kritikát, az amerikai nagykövet össze is hívta itthon a NATO nagyköveteket, NATO országok nagykövetét, sőt a szlovén miniszterelnök megkérdezte az uniós csúcson, hogy nem-e Kijevből vagy Moszkvából diktálják Orbán kérdéseit az unióban, szóval nagy volt a felháborodás, aztán mára kiderült, hogy a miniszterelnök minden ilyen találkozó előtt egyeztet, a HVG írta meg. Orbán Viktor telefonon tájékoztatta Jens Stoltenberg NATO főtitkárt és Charles Michelt, az Európai Tanács elnökét, mint ahogy egyébként minden találkozó elől. És egy picit más volt odafelé a magyarázat, mint idefelé. Természetesen, ebben biztos vagyok, hogy tájékoztatja, úgymond, teljesen biztos vagyok, és az is érthető, hogy úgy mondja pszichológiailag, hogy ezt nem kötik az orrunkra, csak akkor kötik az orrunkra, hogyha durván rákérdez valaki erre. És hogy egy durva rákérdés volt, és erre kénytelenek voltak ezt elmondani. Hadd mondjam, hogy mit volt oda kifelé a magyarázat, mert ez a legérdekesebb ebben, hogy ezekben a telefonbeszélgetésekben a miniszterelnök jelezte, a Putyin találkozó nem az ő kezdeményezésére jön létre, de ez elől kitérni nem volt lehetséges. Nem ugyanaz, mint amikor azt mondja ma az X-en, az X oldalán közzétett egy videót, és azt mondja, hogy hát a béke érdekében találkozott az orosz elnökkel. Nagyon nem ugyanaz a kettő. Ugye a magyar lakosoknak kommunikált Orbáni béke magatartás azért sántít, mert féllábas. Miközben azt mondja, hogy neki mindenkivel szóba kell állnia, aközben a háború kezdete óta Putyinnal már x-szer, eme vezetőkkel és eme országgal meg egyetlen egyszer sem
tárgyat. Én azt gondolom, hogy ha valaki tényleg a béke pártján áll, akkor minimum mind a két felet megpróbálja azzal a béke misszióval megkeresni, hogy emberek, térjetek készhez, legyen már béke, mert ez nagyon-nagyon sokba kerül nektek is, meg egyébként a világnak is. Nem, Orbán csak az oroszokkal beszél, éppen ezért kell bizonyos fenntartással fogadni mindazt, amit a békéről beszél általában, legalábbis szerintem. Mondjuk a Novák Katalin azért elment. Ebben, hogy ez a kétszólamú, a jó rendőr, rossz rendőr. Van, kétszólamú magatartás jelentkezik. Ami egyébként a kínai látogatással és az orosz találkozóval kapcsolatos, nyilvánvalóan a diplomáciában vannak olyan helyzetek, amikor a dolog elkerülhetetlen, a találkozó. De a találkozóról kiadott kommuniké, a találkozót megelőző képi világ és az azt követő tudósítások és mindenek elárulják azokat a szándékokat, amelyekkel egyes országok vagy egyes politikusok egy ilyen találkozóra készülnek. Orbán feltétlen hívének látszott az orosz vezetőnek, éppen ezért nehéz azt elhinnem, hogy ő nem nagyon akar, csak muszáj volt találkozni. Nem lehet kitérni. Én ezt elhiszem. Majd meglátjuk, most meghívták a fehér orosz elnökhöz, hát ha az elő se lehet kiterni, de kiderül, hogy igazából az napokig volt ez a videó, ez a híres, híretté vált videó, amikor itt ül Putyin, itt ül a Orbán, és akkor Putyin ül, mint egy ilyen szfinx, és szinte mozdulatlan, rezzenetlenül beszél, és a mi miniszterelnökünk pedig fészkelődik. Tehát ugye van ilyen, hogy testbeszéd, meg metakommunikáció, tehát látszik rajta, hogy őnek ez tényleg nem volt. Hát meg ez az a videó sem véletlen. De nem gondolod azt, hogy beesett abba a székbe, tehát nyilván nem arról szólt a dolog, hogy hirtelen odaesett. Emberek vagyunk. Igaz. Köszönöm a beszélgetést. Köszönjük. Köszönjük.